Pisztácia elfogyott. Van. Rumos dió, tutti frutti, és kávé. Akkor legyen egy kis tiszta csokoládé pisztáciával. Elfogyott. Elfogyott. Hoppa reflex, mi van? Csokoládé nem is volt. Csak nehogy így halljon. Az üzlettel, aki utána... Kitörik így. Kol. Azt a lábon meg Kalföld. szabad bántani, azt Kalfalva. mint a szívem. Na jó, Na, végre. most mondtam meg a műsor. Na. Nem mehetek haza? De. Nem akarok ölnetek. Elmehet haza. Én fogok haza menni. Claudia. Elmehet. Szolisztál? Menjél Csinálj haza. el. Itt valami Katie. Hát most már mit titkoljam? Ennyi. A Buzi Petire filmezett, azt láttad, Ádám? Én nem tudom, De- hogy lettem amúgy ilyen Szóval fekete. csak hallos kis Jancs break. Break ültem.